Sziasztok! Sok szeretettel köszöntök mindenkit újra az Anyaként is Fit YouTube csatornáján. Tudom, hogy nagyon rég volt videó, és most egy beszélgetős videóval szeretnék visszatérni hozzátok. Kértelek titeket Instagramon, hogy tegyetek fel nekem kérdéseket az egészséges életmód, a sport és az anyaság kapcsán. És köszönöm szépen, rengeteg kérdés érkezett, úgyhogy ezekből fogok szemezgetni, és ezeket fogom megválaszolni, hogy én hogy gondolom, hogy csinálom, ezek az én saját tapasztalataim. Légy szíves, kérlek titeket arra, hogyha várandósok vagytok, mindenképpen kérdezzétek meg először erről orvosotokat, védőnőtöket, edzőtöket, mert igazából én sem orvos, sem védőnő, sem táplálkozástudományi szakértő nem vagyok, ezek az én saját gondolataim, ezeket én így csináltam. De hát minden szervezet más és más, úgyhogy légy szíves, erre figyeljetek oda különösen, és akkor most jöjjenek a kérdések. Az első kérdés az volt, hogy sport, annyi ellentmondásos dolgot olvasok a neten. Hát igen, amikor a Szabikéllel, az első kislányommal én terhes lettem, akkor azt mondta nekem az orvosom, hogy aki egész életében sportolt, az nyugodtan sportolhat, óvatosan természetesen a terhesség alatt is, csak oda kell figyelni arra, hogy a pulzusszámunk ne menjen 140 fölé, és arra kell figyelnünk még, hogyha úgy érezzük, hogy a testünk már nem kívánja, tehát hogyha nagyon-nagyon megfeszítve érzed magad, hogyha úgy érzed, hogy ezek a gyakorlatsorok neked nem megfelelőek, akkor mindenképpen abba kell hagyni. Amit én csináltam így, meg csinálok így a harmadik várandóság alatt, az a aerobik, step aerobik, de kisebbített steppaddal, tehát nem az a nagy, hagyományos steppad, hanem egy ilyen kisebb verziót használok én, és ugyanúgy járok csoportos órákra, csak könnyítve vannak az én gyakorlataim. Egy nagyon-nagyon jó edzőm van, és ő mindig figyel arra, hogy oda jöjjön hozzám, segítsen, hogyha úgy van. Van ugye egy órám, okos órám, amin tudom nézni azt, hogy a pulzusom nem menjen 140 fölé, szóval tényleg nagyon odafigyelek arra, hogy ezen a tartományon belül mozogjak, és nagyon, hogyha úgy érzem, hogy le kell állnom, hogy úgy érzem, hogy vizet kell innom, akkor leállok, és vizet iszok, és pihenek egy kicsit, és akkor onnan folytatom tovább. Igazából én nagyon ajánlom nektek ezeket a csoportos órákat, mert ugyanúgy oda tud jönni hozzám az edző, és igazából nem megterhelő. Én súlyzós edzést már nem végzek, hogyha nem tudok eljutni az edzőterembe, akkor itthoni tornán szoktam edzeni, az internet segítségével, keresek kismama videót, rengeteget találtok fenn a neten, és ezek alapján szoktam én végezni a gyakorlatokat. A második kérdés az volt, hogy vitaminok, mely ételeket kell elkerülni, rosszul ét elleni tippek. Igazából én mind a 3 terhességem alatt a Femibion nevű teres vitamint szedtem, én teljes mértékben meg voltam vele elégedve, plusz ezen kívül még szedek magnéziumot is, így napi szinten. Én nagyon ajánlom tényleg őket, az orvosotokat mindenképpen kérdezzétek meg róla, hogy ő mit ajánl, van olyan orvos, aki egyáltalán nem is ajánl terhes vitamint. Én úgy érzem, hogy energikusabb vagyok tőle, tehát én megérzem, hogyha tényleg egy kimarad, nem tudom, hogy ez csak hogy az ember bebeszéli magának, de én teljesen úgy érzem, hogy nekem ez szükséges, én szeretem. És rosszul étem se volt tőle, mert hallani olyat is, hogy valaki esetleg terhes vitamintól hányt, nekem ettől semmi problémám nem volt. Én a szoptatás alatt is szedtem, és mely ételeket kell elkerülni, hát igazából minden szervezet más és más, és igazából itt nincs egy kimondottan olyan dolog, ami enneket el kell kerülni, tehát olyan dolgok vannak, amiket nem ajánlott fogyasztani. Ezeket a védőnő is elmondja mindig, tehát ilyen például a camembert sajt, vagy ugye a penészes sajtok, akkor a nyers húsok, a nyers tojás, ezeket nem ajánlatos fogyasztani így a terhesség alatt, de így nincs kifejezetten olyan, amiket én így elkerültem ezeken kívül. Tehát én örültem neki az első trimeszterben, megmondom őszintén, hogyha valamit tudtam fogyasztani, amiket kívántam.
rosszul lét elleni tippekre nekem a hideg ételek jöttek be. Tehát a hideg levesek, a hideg italok, nekem mindig az volt az, ami mentő volt. Nagyon nehéz az első trimeszterben bármi olyat mondani, ami nekem úgy jól esett. Az első trimesztert én tényleg csak túléltem konkrétan. Nagyon sokat voltam rosszul, hánytam is, az Abigail nem, de már a Hédivel és most így a harmadik babával is voltak rosszul léteim így az első trimeszterben, és igazából itt tényleg csak így a hideg italok talán az, ami így segítettek, és az, hogy és a sport igazából, tehát mozgás az nagyon sokat, tehát hogyha nem is sportoltál eddig, de szeretnél mozogni, akkor séta, hogyha van kutyus, akkor vidd le nyugodtan sétálni, tehát a mozgás szerintem az nagyon egyrészt eltereli a figyelmet, másrészt meg kicsit energikusabbá teszi az embert. Persze tudom, aki mondjuk tényleg non-stop hány, most pihenés az a legfontosabb, amit tudsz tenni. Más nem nagyon, tényleg csak túlélés. A harmadik kérdés. Mennyit eszel és mennyit mozogsz egy nap? Hogy állsz ahhoz, ahogy a tested változik? Hát ez egy nagyon jó kérdés. Mennyit eszem és mennyit mozgok? Igazából szinte ugyanannyit, mint a terhesség előtt. Az étrendem az nem változik így különösebben soha, kivéve természetesen az első trimesztert, amiről beszéltem, hogy amikor rosszul lét van, akkor örül az ember, hogyha valamit így tud enni, vagy jól esik neki. De így most már a második trimeszterben vagyok, így az 5. hónapban, így szinte ugyanaz az étrendem, mint előtte. Nagyon sok zöldséget, gyümölcsöt eszem húsokat is, de azt annyira azért nem, inkább halakat és szárnyast eszem. A disznóhúst azt nem igazán szeretem. Mennyit mozgok egy nap? Én nagyon sokat mozgok, így, főleg a gyerekek miatt, szóval így szoktam figyelni az órámat, és általában több mint 10 000 lépés van egy nap meg, és mindig bezárodnak a mozgás és a gyakorlatgyűrűim igazából, szóval nagyon-nagyon, tehát igazából kivéthetetlen, hogy nem mozogjak sokat így a 2 gyerek mellett, meg én szeretek is mozogni, megmondom őszintén, szóval nekem ezzel nincs semmiféle problémám, és persze az edzőteremben nem mindig tudok eljutni, ilyenkor szokott ugye jönni, amit mondtam nektek, hogy itthon tornászom videókra, és akkor így meg tudom oldani, vagy például sokat gyaloglunk, ugye levegőzünk, sétálunk, ilyesmi, és akkor az is szerintem mozgásnak számít egy kismama esetében főleg, úgyhogy én ezeket szoktam csinálni. Itt még volt a kérdés, hogy állok ahhoz, hogy a testem változik. Igazából én most már megszoktam ezt így. Talán az első várandóságom alatt volt furcsa ez az egész, hogy figyelni a tükörben az, hogy nap mint nap változik, és akkor egyre nő. Szerintem ez egy csodálatos dolog, ez a legszebb dolog tényleg, ami a női testtel történhet, úgyhogy én tényleg örülök neki, és nekem tetszik a változás. Most már nyilván így a harmadik babavárás alatt már a hasfalom nem olyan, mint az elsőnél, szóval itt nekem vannak egy kicsit sérproblémáim is, tehát hogy nekem azért nem olyan egyszerű így a hasfal dolog, tehát hogy itt azért nem úgy néz ki a hasam, mint az első terhesség alatt, és máshogy változik ugye a köldöksérve miatt, de igazából teljesen szerintem ez egy nagyon-nagyon szép dolog, és én tényleg minden kismamát, aki esetleg emiatt rosszul érzi magát, vagy nem érzi jól magát a bőrében, tényleg a női test az valami csoda, tehát a szülés után hihetetlen, hogy milyen gyorsan vissza tud változni, nyilván itt is más és más, hogy kinek milyen a bőre, a genetikája, tehát nagyon sok mindentől függ, de inkább engem az nyűgözött le, hogy utána milyen, hogy vissza tud húzódni, és hogy tud változni az emberi test, tehát ez valami szerintem nagyon szép dolog. Van egy ilyen kérdés, hogy volt már, mikor rátört az érzés, hogy most azonnal kakaós csiga kell, de nem az az egészséges fajta.
Ezt többen is kérdeztétek hasonló kérdéseket. Igazából, aki ezt talán az Igen Anyás interjúban is elmondtam, hogy aki már régóta életmódot váltott, én 10 éve, több mint 10 éve váltottam életmódot, egyszerűen nem tör rám ez az érzés, mert annyira megszoktam, hogy én nem úgy étkezem, tehát nem a hagyományos módon, hogy nekem már az lenne furcsa, hogyha azt a hagyományos csikát kellene fogyasztanom. Tehát én teljesen meg vagyok elégedve a cukormentes verzióval, nekem nincsenek ilyen falási rohamaim. Szerintem, hogyha valaki kiegyensúlyozott étrendet követ és kiegyensúlyozottan figyel arra, hogy sok vizet igyon, tehát azért figyelni kell arra is, hogy a folyadék mennyiség meg legyen, főleg ugye a várandóság alatt ugye az ödéma és emiatt a dolgok miatt. Erről a védőnőtöket kérdezzétek, mert erről szerintem nagyon szeretnek beszélni, és nagyon sok mindent is tudnak. Tehát a vízfogyasztás az nagyon fontos, és aki így él, az szerintem nem nagyon kívánja a hagyományos dolgokat, legalábbis én így vagyok vele. Tehát én, hogyha édességre vágyom, akkor csinálok magamnak esetleg egy kis túrókrémet, vagy sütök magamnak egy egészséges sütit, ugye a receptjeim alapján, de hál' Istennek nekem nincs ilyen érzésem, úgyhogy én nem szoktam hagyományos módon étkezni. Itt többen írjátok nekem, hogy napi étkezési minta, illetve ilyen mintaétrend érdekelne titeket. Ugye én mondtam, hogy nem vagyok táplálkozás tudományi szakértő, tehát fogalmam nincs igazából, hogy ők hogyan írnák meg egy várandós kismamának az étrendjét, de én ahogy felkelek, általában fél órán, 1 órán belül már reggelizem. Nagyon szeretem a zablepényt, ahogy az Instagram profilomból láthatjátok, nagyon szeretek tojást reggelizni, igazából itt is millióféleképpen el tudjátok készíteni. Ha pékárút kívánok, akkor általában rozs kenyeret szoktam, vagy ilyen szénhidrát csökkentett kenyereket, magos kenyereket szoktam fogyasztani, és azokra ilyen magas hústartalmú elvágottat szoktam, vagy humuszt, vagy tojáskrémet, vagy gombakrémet, tehát tényleg nagyon-nagyon sokféle módon tudtok szendvicset készíteni magatoknak, sok zöldséget természetesen. Én kávézni, erre például odafigyelek, igen, hogy a kávé az ne legyen túl sok, mert én azért nagy kávést vagyok, és nekem erre nagyon oda kell figyelnem. Úgyhogy erre különösen gondot fordítok, és ebédre általában valamiféle főétel, tehát leves vagy főétel. Nagyon ritka már az, hogy nem főzök levest, tehát én nagyon szeretem így főleg a babavárás alatt a leveseket. Nagyon sokféle leves receptet találtok így a blogomon, vagy az Instagram profilomon, ott tudtok nézelődni, és szoktam még mellé vagy húsételt fogyasztani, vagy tésztaételt, de itt is figyelek arra, hogy vagy teljes kiörlésű, vagy tönköly, vagy durum, vagy hasonló reform alapanyagokból készült tésztából készüljön, vagy nagyon szeretem például a szafis dolgokat, a szafi reform dolgokat, azzal szoktam még fogyasztani, például, hogyha bolonyait kívánok, és akkor délután általában eszem valami kis magvakat, vagy gyümölcsöt, vagy joghurtot gyümölcsökkel, ilyesmi, és akkor vacsorára nagyon szeretem a tojás ételeket. Itt is, hogyha maradt valami esetleg ebédről, amit szerettem volna, akkor szerettem volna még elfogyasztani, akkor ezt szoktam így vacsorára enni. Így általában nem eszem többet, mint a várandóság előtt, körülbelül ilyen 4-5-ször étkezem egy nap. Hogyha valamit megkívánok, tehát mondjuk egy kis édességet ebéd után, akkor természetesen az egészséges verziót fogyasztom, vagy sütök, ugye szoktátok látni az Instagram oldalamon, hogy sokat szoktam sütni, és akkor abból szoktam csemegézni, de itt is azért odafigyelek, hogy ne vigyem túlzásba. Délutánonként amúgy még szoktam palacsintát sütni, de itt is vagy a szafis változatot, vagy a tönkölybúzaliszteset, és itt is odafigyelek arra, hogy nem szabad. Nekem nagyon oda kell figyelnem, hogy nehogy sokat fogyasszak belőle, mert a palacsintát azt nagyon szeretem, és csak annyit egyek tényleg, hogy amennyi egy étkezésre elegendő, az uzsonnára általában
Körülbelül ennyi lett volna az a kérdés, amit feltettetek, csak ezek ismétlődnek, vagy kicsit máshogy kérdezitek meg, úgyhogy mindig próbáltam azokat a kérdéseket összeszedni, amik nagyjából ugyanazok, mint a többiek. Még így visszatérve a sportrészre, mert itt több kérdés is érkezett ezzel kapcsolatban. Ugye mondtam nektek, hogy aki egész életében sportolt, az ne hagyja abba, nekem ezt tanácsolták, hogy ne hagyjam abba így a várandóságok alatt, de azt is hozzátenném, hogy az ellentétje, hogy aki soha nem sportolt, az ne a várandóság alatt kezdje el. Tehát itt is biztos vagyok benne, hogy az orvosotok ezt fogja mondani, vagy valami nagyon hasonló dolgot, tehát tényleg nagyon oda kell figyelni arra, hogy ne húzódjon a hasatok. Például, hogyha már a harmadik vagy második trimester végén vagytok, és már nagyobb a pocitok, akkor nagyon oda kell figyelni arra, hogy ne húzd meg, tehát ne legyen kellemetlen. Ugye itt változhat a has is olyan formában, ugye nekem az előző 2 terhességem is császár volt, és máshogy átrendeződtek azért a dolgok oda bent, és nekem például nagyon, már érzem most, hogy már nagyon nyomódik a gyomrom, tehát nem tudom, mi lesz a második és a harmadik trimeszterben, de természetesen, hogyha úgy fogom érezni, hogy nagyon nyomja a gyomromat, tehát nem érzem jól magam például mozgás közben, akkor én hanyagolni fogom tényleg, mert akkor marad majd a séta, vagy esetleg a könnyebb gyakorlatok, de érzitek, hogy a testetek mit jelez. Én mindig arra szoktam figyelni, mindig azt mondom, hogyha valaki tanácsot kér tőlem, hogy nagyon odafigyelek arra, hogy mit jelez a testem, mi az, ami jól esik, mi az, amit már egyáltalán nem szeretnék csinálni. Tehát én tudom azt, hogy például tényleg nem szerettem volna folytatni. Van, aki javasolja, van, aki azt mondja, hogy ezt azért ne. Én úgy éreztem, hogy az nekem már túl sok lenne, tehát én amikor megtudtam, hogy babát várok, minden esetben én azt már abba hagytam. Én a súlyzós edzéseket sem szeretném folytatni, tehát én teljesen meg vagyok elégedve ezekkel a kisebb talajgyakorlatokkal, step aerobik, aerobik, néha egy minimális tabata, de ott is ugye figyelj, hogy a pulzusszám ne nagyon emelkedjen meg. Tehát én ezeket tudom nektek ajánlani, de tényleg mindenképpen kérdezzétek meg orvosotokat, védelmőrteket és edzőtöket, hogyha van, mert ők a szakemberek ebben, ők tudnak tényleg olyan tanácsot adni, ami helytálló, úgyhogy én erre biztatlak titeket. Nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, remélem hasznosnak találtátok. Bármi kérdésetek van, írjátok meg kommentben, vagy írjatok üzenetet, mindig szoktam válaszolni, legyen szép napotok, sziasztok!